idióták. Már elég volt. Koncentrálni! Nem vagyok idióta. Nem idiótázol, hogy csak úgy megfejellek. El akarok valakit ütni. Kerberusok nem mertek megjönni. Szerencsétlen Guardian. Valahol valaki? El a kis nyomorék. Csapjátok már. Mit csináltatok vele? Szétfejeltük szegény nemezőt. Én már csak egy ilyen örömködő fejjel is nyomtam rá, mert... Elhagyta. Ugyan vagy jó? Következő valaki másé. Jó, enyém lesz. Lefogtam egy darab bele. Ja Istenem, mi történt? Vannak fantomok, nem? Hát lassz. Nem, egy 120-as, nem? 120-as rankje volt, szóval nem nagyon játszott még. Jaj, miért megy oda be az idióta? Most nem fognak ott jönni, hogyha ott áll. Itt lesznek, fantomok vannak, hegyekben. Felkezd még? Nem kezd? Nem kell. Urát! Jövök. Ha leszettétek? Elmúlt. Fantom! Ott akarok enni. Nem hagyják. Elszalad. Hol van? Nem látom. Én is azt hiszem, hogy a Centurion megpróbált elbújni.
Majdnem meghaltam. A Phantom Dragon az kettő. Kettő az nem, az sok. Nem szeretem, ha ütik a hátamat a kordáccsal. Már megint nem mernek ide jönni. Ha így lennék és egy csapat ordibáló próbált valamit, én is megfontolnám. Ezt nem bánta senki, ezt kérem. Gyorsan lőd le, mert meg kinyír az a motor. Leheted? Basszus. Nem tudom, ki volt itt mellette? Én. Egy pillanat utána már meg is halt. Nem, hogyha... Ja, hogyha a földet... De azt hittem, hogy sikerül megstaggerelnem, de valamiért nem sikerül. Igen, én is azt hittem. De mondom, meg is halt. Tehát nem is értem. Az adnak arra szabályokat. A földet csapkodja, miután a földet csapkodta, akkor utána, ha közelébe vagy, akkor elkap. De... hát én gondoltam, hogy még... De nagyon gyorsan fölkap. Akkor De végig ki a leggyorsabb. De nem is, azzal nem is volt be, hogy fölkap, de közben ütöttem, rúgtam, lőttem, és már azt hittem, hogy meghalt, és hát elvileg a elengedett. hiba ott van a oldalon rohadt, de az volt a... az nem stimmelt, hogy én előtte meglőttem egy 4-es izével. Phantom, meg mindenféle jön, sokan jönnek. Kell rakjál türetet. Jövök. Csinálod itt, vagy nem csinálj senki, akkor jössz. Majd itten gyertek, mert elég a műsorban. Haladunk, csak útközben volt egy csomó. Jó. Jól elbújtam. Ez úgy közepén. Tökéletes fedezőkben vagy. Abszolút. Van egy? Azt hiszem már készülünk. Most. I need sap. Ez szappant akart szerezni. Na hát. Itt van. Hurrá.
Adjatok nekem is valamit. Van turret. Szerintem valahol. Ennek a mérnöknek egész rossz napja volt szerintem. Hát találzott meg. Durva lenne, mi is tudnánk ilyen taposos kivégzést csinálni. Én nem láttam a negyedik csávot. Elmentek a Krogan helyette egy Asari jött, de nem Asari, valami szingularitás, adept. Hol van? Tudom előtt. Ez a fantom bement a falba. Pont alattad van. A kamások alatt van egy fantom. Pedig most azonnal izéltem, rácsácsoltam. Szokásos atlaszos baleset. Szerencsére volt egy izé. Egy Ecolite. Az a jó, hogy ilyen... Igen. Oké, kapd el, kapd el. Ó, ezt... Jó, akkor sikerült felvenni aránylag jó portrétképeket. Na most már látom a negyedik Krogant is. Meghaltam. Tényleg. Ebből baj lett meg. Mögöttetek, mesterlövész. Az, hogy... Az azért volt Tamásnak, egy fél fogára sem volt elég. Igen. Kis ujjal rátották. Olyan van. Olyan. Mondom. Mész. De tudjátok, hogy házatok mögött egy atlasz volt. Én az előbb bombardáztam el, hogy azt mondom, rengeteg után. Azt hittem, hogy... Lenyomod addig? Ja, de nem. De azonnal fölkapott. Megint beállt oda, de nem fog. Úgyhogy innen fognak jönni sajnos, de ilyenkor ez sokkal rosszabb ez a sztori. Sokkal kéne rá neki, hogy nem rájön. Itt vagyok. Van még egy közelemben.
Azonnal supportra segít. Ki volt, aki out? Jó. Nem lehet, hogy a pont kapott volna föl. Megunta. Lasz. Nem bele legalább most. Akkor rendezek. Étázok. Sajnos mellé megy. Ez nagyon sokan vannak. De mindig él. Hol. Látom, rakétázom. Tomó Phantom jön. Lekapom én gyorsan. Oké. Nem vagyok túl jók. Nézd oda. Valami akadás volt nála. Valahol egy valami. Basszus, de rossz helyre jött. Jelt. Egy túrát a hátsó golyótárról beraktak a túretet. Nem tudom, szerintem túráteket egyszerűen. Bár gyorsan kivégeztem. Ja. Kapett feladtam, valahol itt van egy. Sajnos akkor most nem lesznek itt, hogyha itt a csőrben. Hova menjünk? Középre, hátra, előre. Abban jól esik. Jön ugye 4 fantom. Ott van a rakás. Ebben a körben 4 fantom is van. Menjünk. Hagyj spulivál. Végén pedig hadünnepés. Nem érünk be. Basszus, nem érünk be. Hihetetlen. Észre indultunk el. Itt nem szabad 10-11 másodpercig várni.
Meg a Inkább ott kell végén kitölteni. leszettünk két atlaszt, azokat betette ugye mindegyiket erre az oldalra.